Amikor réges-régen, a világnak kezdetén Minden állat békességben éldegélt a földszínén, Ki volt akkor nagyobb úr, mint a kutya meg a nyúl? Erdőn, mezőn együtt jártak, Együtt ettek, együtt háltak, Megosztották, amit fogtak, szóval jó barátok voltak. Egyszer, hogy a tél beállt, és a hideg hó leszállt, azt mondja a füles nyúl. Rakjunk tüzet, kutya úr, rakjunk tüzet, aki lelke, ne reszkessünk a hidegbe. Nos, a hamar gajat szednek, tüzet raknak, melegszenek, melegítik bundájukat, által fázott írhájukat de jó a meleg télen, a havas zord erdőszélen. Azt mondja a vidám nyúl, játszunk egyet, kutya úr. Mit játszunk? Tán lakodalmat. Jó lesz, játszunk lakodalmat. Cincogjunk meg brummogjunk, ugrándozzunk, táncoljunk. Felszökken hát a víg nyúl, szembe véle kutya úr. Ugrándoznak, bokáznak, keringélnek, cicáznak, és hogy a táncot szebben járják, egymást hop-hop átugrálják. Ha nem íme, mi történik? Az állatok így regélik, ahogy ottan ugrándoznak, nevetgélnek, bolondoznak, meglökte a kutyát a nyúl, stűzbe ugrott a kutya úr. Váú! üvölt a kutya. Mit csináltál, te buta? S hogy így rája kurjantott, a farkába kaffantott. A nyúl, utcú vesd el magad, farka nélkül tovaszalad. Nem kergeti a kutya, leégett a papucsa. Azóta csepp a nyúl farka, s mesztelen a kutya talpa. S azóta van, hogy a nyúl fut, ha jön a kutya úr.